Sok szeretettel köszöntök mindenkit, Kovács Fű Barna vagyok, ez pedig a Csak ülök és beszélek, vendégem Torgelle Sándor. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én köszönöm a meghívást, szervusz, üdvözlök mindenkit. Nagyon sokan ismernek most, egyre felkapottabb lett a neved, de azért van mögötted egy nagyon komoly futball háttér, és én erről szeretnélek elsősorban kérdezni, mert hát nem most volt, de egy időben szintén nagyon ismert voltál, és akik kevésbé ismerik a mai generáció, te pályafutásodat, az ő számukra menjünk egy kicsit végig a karriereden. Először is mi lett volna belőled, ha nem focista? Gondolkoztál ezen? Először is ugye mondtad azt, hogy most felkapták a nevemet. Azért tudták felkapni a nevemet, mert ugye volt és van múltam. Ugye 20 évig folyamatosan aktív profi labdarúgóként kerestem a kenyeremet. Ezáltal a nevem ott már sok emberhez eljutott, de most, hogy egy másik területen is meg tudtam magamat mutatni, sokkal több emberhez is el tudtam juttatni a nevemet. Emellett ugye az internet nagyon sokat foglalkozik velem, vannak olyan portálok, akik elég szeretettel használják az én nevemet, és felfűzik egy-két mémre is az arcomat, tehát azért itt szeretnek velem foglalkozni, és ezáltal nem csak az aktív labdarúgásomban ismert emberekhez jutok el, hanem már a fiatalabb generációhoz is. Ugye feltetted azt a kérdést, hogy mi lettem volna? Nincs B-verzió. Soha nem is volt a fejemben B-verzió. Akár csak ez az én negatív dolog velem kapcsolatban, hogy amikor én elkezdtem az iskolát, meg a labdarúgást, és körülbelül így egymás mellett ment a kettő, na már is egy labdarúgás így szépen elment, és az iskola az úgy szépen elmaradt. Tehát innentől kezdve nem volt az, hogy mi lettem volna, hogyha labdarúgok. Körülbelül nem tudom, mert nem is akarok erről beszélni, tehát elég kellemetlen helyzetbe is tudtam volna keveredni, hogyha egy sérülés, vagy több rossz ember vesz körül esetleg, vagy bármi olyan tényező, ami negatívan hatott volna ki az én pályafutásomra, az következett volna be, akkor nem tudom. De hála a Jóistennek, erről nem kell beszélni, mert azt lehet mondani, hogy az én szememben, és hála a Jóistennek elég sok ember szemében egy pozitív karrier van mögöttem, aki meg azt mondja, hogy nem, azzal meg nem tudok mit kezdeni. De valaki, aki ennyire egy lapra teszi fel az életét, a pályafutása vége felé azért csak elkezdtél gondolkodni, hogy ha nem lesz a foci, akkor mi lesz? Ugye a pályafutásom előtt már évekkel elkezdtem azon foglalkozni, hogy mi leszek akkor, vagy mi akarok lenni, vagy mit akarok csinálni, amikor már nem leszek aktív labdarúgó. Így egy eléggé sok kérdőjeles dolog volt, sok ismeretlen tényező volt abban, hogy most melyik terület felé fogok elmenni. Benne volt a fejemben, hogy sportigazgató, hogy labdarúgásról beszélek, sportigazgató, edző, esetleg más területen labdarúgáson belül, vagy teljesen labdarúgástól kívülálló esetleg egy különféle üzleti vállalkozást csinálok. Tehát itt sokszor megfordult a fejembe, és a karrierem előtt, a vége előtt egy 5 évvel azt mondom, jó, akkor inkább menjünk az edzői vonalon. Megcsináltam minden papírt, ami ahhoz szükséges, hogy el tudjak indulni. Vége lett a focinak, és elmentem az edzői karrier felé. Na már most ez nem lett egy hosszú dolog számomra, és ugye most már nem is foglalkozik ezzel, mert ott azért nem voltak nekem olyan pozitív dolgok, ami miatt én azt gondoltam, hogy ezt tovább kell csinálnom, hogy más területen próbálkozom jelen pillanatban. Mi az, amit negatívként éltél meg az edzői pályán? Hát ugye játékosként megtapasztaltam, hogy az öltöző az egy nagyon nehéz közeg, ott azért oda kell figyelni minden egyes dologra játékosként is, de edzőként még több dologra kell odafigyelni, hogy ennek a játékosnak az a problémája, a masszőrnek az a problémája, a sportigazgatónak ez a baja, a XY-nak az a probléma. Nagyon sok, ha probléma összejön, akkor azt már nehéz kordában tartani, és ez nekem nem ugyanazért annyira nem feküdt ez a dolog. Azt lehet mondani, hogy amikor ott voltunk
Fehérváron, ugye mert ki lehet mondani, hogy ez az egy edzői pozíción volt, ott azért voltak kellemetlen dolgok, de azért azt hozzá kell tenni, hogy amikor mi ott voltunk, kupadöntőt játszottunk, harmadikok lettünk a bajnokságba, tehát azt lehet mondani, hogy egy valamilyen szinten egy jó dolgot is elértünk, de az egész, ami ott körülvette a csapatot, az mindig negatív volt. Semmi se volt jó. Tehát amikor nyerti 2-0-ra, akkor is kritikával éltettek minket. Tehát ugye elég nehéz úgy dolgozni, és ez így, az, hogy folyamatosan kapod a negatív kritikát, az idő után nem jó, és abban nem tudsz már komfortosan létezni. Tehát, és ezt nem akartam még egyszer átélni. Lehet, hogy a következő lehetőség, hogyha jött volna, hogyha azon a területen maradok, a következő az lett volna, hogy csak jó dolgokat tapasztalok. Az edző, vagy a játékosok tök jól összeállítják a csapatot, az öltözőben a hangulat tök jó, mindenki megtalálja a közös nevezőt egymással, és akkor ment volna előre a szekér. Nem tudom meg, mert nem, most már nem ezen a területen vagyok, és most már nem is kockáztatok. Most így a jelen pillanatban, hogy én most élem a napjaimat, így most jól érzem magam. Lezártnak tekinted ezt, hogy az edzősködést, vagy el tudod még képzelni a távoli jövőben? Most azt mondom, hogy lezártam. Akkor kanyarodjunk egy kicsit vissza a pályafutásod elejére. Ugye a Honvédban kezdted meg a labdarúgó karrieredet. Amikor a Honvédban elkezdtél focizni, akkor milyen álmaid voltak a labdarúgásban? 2 álmom volt. Az első az, hogy a Honvédban, az első csapatban tudjak játszani. Ugye ott nevelkedtem, ott szedtem a labdát Illés Bélának, Pisont Pistinek, Vince Pilónak, Halmai Gabinak, Brockhauser Istvánnak. Tehát ezek a játékosok, nekem ők voltak a példa képeim, felnéztem rájuk, és még lehetne sorolni, hogy gyerekként nekem ők istenek voltak. Lehet, hogy mostani srácoknak már nem mondanak ezek a nevek olyan nagy dolgot, de nekem ezek voltak a jelenlegi gyerekeknek a szoboszlai. És nekem ez volt az elsőleges célom, tervem, álmom, hogy a Honvéd első csapatába tudjak játszani. Hála Istennek sikerült. Következő álmom ugye az volt, hogy a magyar A-válogatottba tudjak játszani. Az is sikerült, innentől kezdve, amit én elterveztem, vagy álomként én kitűztem magam elé, hogy én azt meg akarom valósítani, mind a kettő sikerült. Tehát innentől kezdve pozitívan tudtam lezárni a pályafutásomat, az, hogy álmaimat elértem, a céljaimat, amit kitűztem magam elé, azok soha nem voltak azért nagy célok, mert ugye most álomról beszéltünk, és azt mondtuk, hogy a Honvéd első csapat, a magyar A-válogatott, de azért előtte vannak azért kisebb célok. Az nem úgy van, hogy jó, akkor 7 évesen vagy 8 éves volt, vagy jó, akkor most magyar A-válogatott leszek, de az nem így működik. Aki ezt csinálja, az szerintem hibát követel. Lépcsőzetesen kell szerintem csinálni, kicsi célokat kitűzni, csak annyi az, hogy ma elmegyek edzésre, akkor akarok 4 gólt rúgni edzésen. És ha eléred, akkor már pozitívan zárod azt a napot, és akkor a következő nap is pozitív, következő nap is, és akkor így fel lehet építeni szerintem egy nagy karriert. Tehát a célokat, amit kitűzöl magad, azok reálisnak kell lenni, amit el lehet érni, mert túl nagy célt tűzöl ki magad elé, és nem tud elérni, akkor saját magaddal szembe is egy negatív dolog történik. Így szerintem lépcsőzetesen, fokozatosan, kis célokat kitűzve lehet előrefele haladni. Én ezt csináltam. Nekem ez volt a receptem, így éltem a napjaimat, úgyhogy ha valaki ezt követi, akkor próbálja ki, aki meg nem máshogy csinálja. Természetesen nem ez egy út vezet a sikerhez, de én így csináltam, szerintem ez egy reálisabb és könnyebb út. Voltak benned valaha kételyek a céljaid elérését illetően? Ahogy most utána néztem, a Wikipédián én nem is tudtam, tehát valóban így van, hogy Marcaliba is mentél a Honvédtól? Amikor ott játszottál, akkor gondoltál rá, hogy hát innen még leszek-e felnőtt válogatott? Egy nagyon érdekes sztori volt ez a Marcali kitérő. Ugye akkor volt egy olyan lehetőség, most jelenlegi fiataloknak is megvan ez az opció, hogy ha
az adott anyaegyesületben nem játszol a hétvégén, akkor el tudsz menni 2-s játékengedélye egy kisebb osztályba, vagy MB2-be el tudsz menni, és ott tudsz akkor játszani. Én abban a pillanatban a világ végének láttam, hogy hát ezt nem hiszem el, itt vagyok a Honvéd első csapat öltözének a kapujából, fel tudok menni, játszottam már akkor, és egy pár mérkőzés, de nem adnak nekem több lehetőséget, és aztán itt a vége. Itt a vége. De közben ezt nem úgy kell felfogni, úgy már utólag tudom, de akkor 18 évesen, hát ezt nem hiszem el, elküldenek oda le a világ végére, ugye akkor nem volt még semmilyen autópálya, 3 órát utaztunk, hogy lemenjünk aznap a mérkőzésre, tehát csak negatív dolog volt akkor a fejembe, de ahogy jöttek a mérkőzések, eljutottunk oda, gól MB2-be, következő hétvégén gól, és így szépen lassan fel tudod magad építeni, és meg tudod magad mutatni felnőtt fociba, igaz nem MB1-be, de MB2-be, hogy igenis te képes vagy arra, hogy a felnőtt focira te készen állsz. A Honvéd ezt látta, ezután a Honvédba kaptam meg a lehetőséget. Tehát az, hogyha valakinek azt mondják 17, 18, 19 évesen, hogy figyelj, még nem állsz készen arra, hogy te az anyaegyesületben játszol, és te elmész egy kisebb csapatba, vagy alacsonyabb osztályba, és ott meg tudod magad mutatni, azt ne úgy fogják föl a játékosok, hogy ez óriási nagy katasztrófa. Mondjuk én is így fogtam fel, hogy ez nekem óriási nagy probléma, de így utólag már tudom, hogy nem. Tehát akkor is az edzők mondták, hogy ez egy jó dolog nekem. Ők már tudták, ahogy én most tudom, hogy ez egy tök jó dolog, úgyhogy a játékosokat, akivel ilyen helyzetben van, azt abszolút bíztatom, hogy ha van rá lehetőség, akkor menjen és játszon alacsonyabb osztályba, mert az csak az ő javára fog válni, hogy ott megmutatja magát, és utána az anyaegyesülete erre felfigyel, és ott is akkor majd meg fogjuk kapni a lehetőséget. A góljaid meg a segítő közeg volt az, ami átsegített ezen a helyzeten? Hát egyértelműen az a gól az elég nagyban segíti főleg egy támadó játékost, hogy lemegy Marcaliba, 2-s játékengedéllyel, aznap leutazik 2 órát, lő 2 gólt, nyer a Marcali, visszamész, és a következő nap mész edzésre a Honvédbe, és na, mi van, kicsi, hogy játszott? Hát 2 rúgtam. Következő hétvégén, megint gólt rúgtam. És akkor ez így egyértelmű, hogy építed magad ezáltal, ott is azért pozitívan fogják, hogy na, itt a kicsi már megint rúgott gólokat az MB2-ben, az egy tök jó dolog. Tehát természetesen edzésen is meg kell mutatnod ott az anyaegyesületben, hogy akkor te képes vagy arra, hogy a felnőttek között tudjál játszani. Hát egyértelmű a közeg. Az viszont azért nem olyan egyszerű. Azért gyerekként lemész, vagy gyerekként, hát most fiatalként lemész vidékre, egy kis csapatba, pestiként, és ott nem edzel ott, nem ismered a játékosokat, és oda bemész, és te automatikusan kezdő játékos vagy. Tehát fordítsuk meg, hogy te, mint idős, ott vagy lent, és oda jön egy pesti suhanc, és az idős, akinek családja van, fontos neki, hogy ott legyen a pályán, mert ugye neki abból lesz kenyere, és nem az lesz, hanem jön a fiatal. Ha már te ott nem tudod bizonyítani annak az idősnek, a tulajdonosnak, az edzőnek, a sportigazgatónak, hogy jó döntést hoztak azok, hogy lehozták ezt a fiatal játékost, ha nem tudod bizonyítani, akkor kellemetlen helyzetbe tudsz ám keveredni. Hála Istennek én nem keveredtem, ilyenben lementem, gól, és ugye ameddig szét nem szedték azt a csapatot, elég közel voltunk ahhoz, hogy feljussunk MB1-be. Természetesen utána már voltak olyan háttérinformációk, meg háttér dolgok, akik nem mindenki akarta azt, hogy ez ilyen jól történjen, vagy ilyen jól süljön el az a dolog, de én személy szerint nagyon-nagyon hálás vagyok az akkori edzőmnek, vezetőknek, a Marcaliban lévő edzőnek, ottani vezetőknek, hogy ezt az egészet így létrehozták, mert tényleg nagyon-nagyon sokat segített ez a karrierem szempontjából. Van, akivel tartod még onnan a kapcsolatot? Vagy volt, hogy visszamentél még később? Hát vissza nem mentem, de tartom a kapcsolatot. Van egy nagyon jó barátom is onnan, úgyhogy elég sokszor szóba kerül velem kapcsolatba, akár emberek oda jönnek, és akkor emlékszem rá, ott voltam Marcali, én Marcaliból származom, emlékszem, amikor ott voltál, tehát sokszor azért felmerül ez a Marcali-féle történet, úgyhogy a srácoknak, akik ilyen helyzetben van, tényleg nem akarom magam ismételni, de most mégis megteszem, hogy ez egy tök jó és egészséges dolog is, tudja a játékos saját magát építeni.
Ezután az MTK-ba igazoltál, ahol szintén jól ment a játék. Itt már számítottál a válogatott behívóra? Hát nem, azért nem számítottam arra. Jól ment a játék, az MTK rúgtam pár gólokat, de azért mellette azért voltak negatív dolgok is velem kapcsolatban, és azért nem számítottam arra, hogy behívnak. Annak ellenére, hogy a én korosztályomból már volt olyan játékos, aki ott volt az a válogatottban, na és ez ugyanúgy borzasztóan bosszantott, mint amikor az utánpótlásnál nem hívtak meg a aktuális korosztályos válogatott, borzasztóan kellemetlen volt számomra. Ezért még egyszer rátettem egy lapát, mert nekem az kell. Mi az, hogy őt hívják be a válogatottba? Engem kell, hogy behívjanak a válogatottba. Én akarok ott lenni a válogatottban. És hála jó Istennek történt egy edzőváltás. Ugye Lothar Matthäus lett a szövetségi kapitány, és ugye azt a stílust, amit én képviselek, azt ő pozitívan vette. Lehet, hogy nem ő jön szövetségi edzőnek, hanem egy másik ember, akkor lehet, hogy nem veszi észre azt, ami én vagyok, vagy nem akarja észrevenni azt, amit én képviselek a pályán, de Matthäus lett, hála jó Istennek, és ő egyből, nekem ez a srác kell, behívott, és rögtön az elejétől kezdve, amikor ott voltam a keretbe, tök jól ment a játék, eredményes tudtam lenni, és utána meg elég gyorsan megváltozott velem kapcsolatban az élet, meg hát ott a MTK után komoly változások történtek. Ezt említetted, hogy volt veled kapcsolatban pár negatív dolog. Téged a magyar edzők egy ilyen kezelhetetlen focistának tartottak? Hát azt lehet mondani, hogy nem minden magyar edző, de nagy százalékban igen. De aki megtalálta velem a közös nevezőt is, megtalálta azt, hogy kell velem bánni, az szeretett és az elfogadta az, ami én vagyok. Mert ugye minden ember más, minden emberhez el lehet jutni valahogy. Nem mindenkihez ugyanaz az út vezet, és hogyha volt olyan edző, és hála Istennek azért voltak, akik megtaláltak velem a közös nevezőt, azokkal mai napig nagyon jó kapcsolatban vagyok. Hát vannak olyanok, akik nem. Hát de ez ilyen. Hogyha te edzőként találkoznál magaddal, mint játékossal, neked az ilyen játékos, az szimpatikus lenne? Hát, hogyha rúgja a gólokat, akkor egyértelmű. Azért az a karakteres játék, amit én képviseltem, az amikor ugye a pálya szélén van csak, azért tud kellemetlen is lenni, mert én nem az voltam, meg az ilyen típusú játékosok, mint amilyen én vagyok, azok nem azok, hogy csak leülteted őket a sarokba, és akkor jó, most akkor ott maradsz, és akkor majd szólok neked 2 hét múlva majd, amikor gyere. Azok nem olyan, ők menni akarnak előrefele, és amikor engem le akartak ültetni a sarokba, akkor én nem az voltam, hogy ott csöndbe ültem és vártam, hanem azért én tudtam kellemetlenségeket is okozni. Edzői fejjel természetesen nem egyszerű az ilyen játékosokat kezelni, de hogy már rutinosabb edző azért tudja, hogy lehet. Csak egy példát mondok, Szóza volt Videótonban Fehérváron az edzőnk, és ugye a Nikolicsal voltunk párba, egyszer ő játszott, egyszer én játszottam, de inkább azt lehet mondani, hogy inkább a többet játszott a Nikó, és mégis a Paulo folyamatosan jött hozzám, beszélt hozzám, most ez kell, most azt kell, folyamatosan kommunikált, tehát ott tartott engem tűzbe, elfogadtam, amit ő mond, és ő tisztelte az, ami én vagyok, és amikor engem pályára küldött, akkor engem mindig pozitív dolgokkal illetett, és ezáltal az a karakter, ami én vagyok, meg az egészséges ego, ami szerintem nekem megvan, meg normális esetben a játékosoknak a nagy részének meg kell, hogy legyen, azt ő használta is, és ezáltal én is tudtam segíteni a csapatnak, és... Te nem voltál emiatt fölháborodva, hogy oké, mondja ezeket a szép szavakat? De nem, itt pont ez a lényeg, hogy én elfogadtam, mert jól tudott velem beszélni, jól tudott engem használni, most ez egy rossz szó, de végül is ez az igazság, hogy amikor kellettem én
mert olyan típusú csapat ellen játszottunk, hogy az én agresszivitásom, az én kellemetlen stílusom elől az kell az ellenfél ellen, valamikor meg a Nico féle játékstílus kellett, és ezt tudta nagyon jól a Paulo, hogy mikor kell melyik játékost használni, és ezt én elfogadtam. Miért is? Egy a Paulo miatt, a másik meg a Nico miatt. Meg a Nico, és egy intelligens ember, ővele is nagyon jó a kapcsolatom, mai napig is tartom vele ezt a jó kapcsolatot, úgyhogy kettőnk között nem volt sohasem semmilyen probléma, és így ezt a három ember, így ez a kombináció az így ült. Azért voltak olyan csapatok, amikor nem jött össze ez, hogy vagy amikor valaki mögöttem ült, az nem tudta elfogadni, hogy én játszok, vagy amikor én ültem valaki mögött, akkor én nem tudtam, és ugye az a kommunikáció, az edző és a játékosok között nem volt meg, vagy az edző éppen félrebeszélt, megmondta, hogy oké, ez fog történni, nem az történt, akkor már átvert az edző, onnantól kezdve már hiába mondott nekem valamit az edző. Hiteltelen. Na már most a Paulo az volt, hogy amit mondott, az mindig az történt. És innentől kezdve el tudtam fogadni, mert Paulo mondta, rendben van, csináljuk. És az történt. Ennyi az egyszerű. Szerintem mindenkit meg lehet találni jó kommunikációval, csak hát ez a kérdés, hogy az edzők meg tudják-e találni, vagy nem. Úgyhogy ez talán egy jó tanulság az edzők számára, hogy kommunikációval és következetességgel mennyire tudják motiválni a játékosokat. Hát ez az egyik legfontosabb. Ez a kettő igaz, nem is egyik, hanem a legfontosabb kettő. Na és hogy fogadtad ezt a válogatott meghívót, amikor először megkaptad Mateusztól? Hát nagyon boldog voltam. Tehát ugye egyik álmom valóra vált, örültem, mint az a majom a farkának, ahogy szokták mondani. Tehát ez volt az álmom. Tehát, és még pályára is tudtam lépni elég gyorsan. Úgyhogy hát, ezt nem lehet így ezt átadni szavakba. Azt ugye, aki átélte, és aki tudja, hogy milyen az, amikor ott játszol a válogatott, az tudja, hogy miről beszélek. Tényleg egy szép emlék és egy hatalmas megtiszteltetés volt számomra. És ugye nem az volt nekem, hogy oké, most meghívtak egyszer, és akkor hátradőlünk, és akkor kész, meg vagyok. Nem, akartam másodikat, harmadikat, negyediket, és akkor 42-ig eljutottam. Ki az, akinek először elújságoltad, hogy válogatott vagyok? Hát erre nehéz most válaszolni. Nem emlékszem már sajnos. Nem tudok most mit mondani. Nem emlékszem. Szüleimnek talán. Szüleimnek. Melyik meccset emelnéd ki? Azt hiszem, hogy veled kapcsolatban talán 2 meccs van meg a szurkolóknak, amit mindenképp felemlegetnének a válogatottból, a brazilok és a németeknek rugott góljaid. Neked van még valami, ami különös helyet foglal, vagy te is ezt tennéd az első 2 helyre? Hát az első helyre mindenféleképpen a németeket teszem. Ezt nem tudom elégszer elmondani, hogy nekem nem szégyellem ezt, mert mindenki mond, jó, hát a németek ellen rúgtál, és akkor abból élsz. Hát oké, nekem az óriási lendületet adott. Igaz, nekem nagyon-nagyon segített az a mérkőzés, és nem fogom soha azt mondani, hogy ez nem így történt. Ez így történt, nekem az óriási lendületet adott, de 2004-ben volt az a válogatott mérkőzés, és 21-ben hagytam abba. Tehát a 2 között azért volt egy pár év, és hogy csak rúgsz 2 a németeknek, azért utána nem tudod magadat fenntartani, hogy csak arra vagy, hogy jó, rúgtam 2 a németeknek, na, és akkor mi van? Adjatok ide nekem mindent. Tehát valamit utána kell csinálnod, hogy te 21-be hagyd abba, és folyamatosan az NB1-be, vagy külföldön, vagy a válogatottba játszol. Tehát az, hogy te lőttél 2, az egy dolog, óriási lendület. De utána lévő dolgokat, azt nem azért szereztem meg, mert én a németeknek rúgtam 2. Az se kis dolog. Igen, egyértelmű, nagyon parádés és nagyon jó dolog, meg tényleg nagyon sokat köszönhetek annak, de azt akarom ebből kihozni, hogy utána is kellett melózni, csinálni a dolgokat, odafigyelni, tanulni, hogy csinálod a saját magad karrierjét, hogy utána 21-ben legyen az, hogy abba hagyod a focit. Tehát utána is kellett sokat tennem, és tettem is. Van még olyan a válogatottból, amit kiemelnél, vagy... Hát ilyen emlékek vannak,
albánokkal, amikor kint játszottunk, szétszették a stadiont a szurkolók, az is egy nagyon jó emlék, 1-0-ra nyertünk az én gólommal, akkor utána voltunk, bosnyákok ellen játszottunk, ott is lebontották a stadiont, amikor mentünk ki a stadionba, amíg háborús övezet volt majdnem, hogy Bosznia-Hercegovina, és úgy mentünk ki a pályára, hogy már kim volt az összes szurkoló a stadionban, a mérkőzés előtt 2 órával, már tűzijátékot csináltak, tehát kegyetlen hangulat volt, azon mérkőzés 3-1-re talán. Tehát a lényeg, hogy nyertünk kint, egy vereség, egy hazai norvég vereség után mentünk oda, és ott nyertünk. Tehát mindig vannak azért egy-két olyan mérkőzés, itthon albánok ellen ismételten, vagy akár még egy negatív dolog is benne maradhat az emlékeidbe sajnos, mert miért ne? Amikor Málta ellen kikaptunk egy kellemetlen mérkőzés, utána fél csapatot lecserélték. Utána megint szenvedni kellett, sokat dolgozni, hogy visszakerüljek a válogatottba. 24 évesen azt mondták rám, hogy már idős vagyok. Utána elkezdtem tovább csinálni a dolgaimat kint külföldön, és utána visszahívtak a válogatottba. Tehát itt vannak pozitív dolgok, de ugye a negatív dolgokból is lehet ám tanulni, mert nem is az, hogy tanulni is, de az, hogyha történik valami negatív dolog, akkor nem biztos, hogy az hosszú távon az egy rossz dolog. Mert ugye mi történik egy negatív dolog, ahogy reagálsz. Vagy megszöksz, és akkor hát én megadtam magam, az már egyértelmű, az már vesztett ember, vagy pedig az, hogy még egy lapáttal ráteszed, gyerünk tovább, csináljuk, és akkor mész tovább, és tudod kompenzálni azt a negatív dolgot, nem csak kompenzálni, hanem még több pozitív dolgot tudsz magadból kihozni. Akkor te általában ezt a receptet követted a karrieredben? Abszolút. Tehát akár bármelyik csapatnál voltam, nem úgy alakult a dolog, oké, egyet visszalépünk, utána majd 2 megyünk előre. Van menethiányérzet a válogatott kapcsán? Az, hogy a ti csapatotok nem jutott ki világversenyre. Ugye volt egy erős magja ennek a válogatottnak, akik már a karrierjük késői szakaszában végül eljutottak, ha Juhász Rolandra, Gera Zoltánra gondolok. Neked van emiatt fájó szívvel gondolsz erre, hogy neked ez nem sikerült? Hát nem is az, hogy fájó szívvel, de egyértelműen az egy tök jó és egy nagyon jó dolog lett volna, ha én is esetleg ott tudok lenni egy világeseményen. Ugye akkor az UEFA máshogy rendezte az EB összecsapás, kevesebb csapat juthatott ki. Amikor én nem voltam válogatott, akkor már több csapat ment ki az EB-re. Ha 24 csapatos lett volna, amikor ti vagytok, akkor kijuthattatok volna? Hát nagyobb eséllyel. Nagyobb esélyünk lett volna a kijutásra, ez egyértelmű. Tehát ha megnézed, nem is tudom már melyikben, de voltak olyan évek, amikor olyan pozícióban volt a válogatott, hogy ki tudott volna jutni. De akkor más volt a lebonyolítása az Európa-bajnokságnak. Összességében hogy gondolsz akkor vissza így a válogatott karrierre? Pozitív. Tehát de nem tudok negatívat mondani róla, mert egy országot képviseled, akkor hogy lehet arról negatívként kommunikálni? Tehát nem. Tehát nekem ez egy pozitív dolog volt, azzal együtt is, hogy azért, amikor ott voltak negatív dolgok, egy vereség, vagy bármilyen olyan szituáció, amikor nem az volt, hogy simogatás, hanem akkor kaptunk hideget, meleget is, azzal együtt is. Ha most behívnának a válogatót, ez nem lesz ilyen, de hogy ugyanúgy most is mennék, és ha ugyanúgy 3 elküldenének a fenébe a szurkolók, vagy 3 szurkoló jönne és elküldenek 1 centire engem a fenébe, akkor is ugyanúgy elmennék. A válogatottban te tudsz játszani, bármilyen körülmények között, bármilyen időszakban, bármilyen lehetőségek, ott kell lenni. Ott kell. Én így vagyok bekötve, hogy a válogatott a szent és sérthetetlen, bármikor oda kell, és megtiszteltetés ott játszani. Hát most, hogyha már említetted ezt, hogy a válogatottban bármikor, bármilyen körülmények között ott kell lenni és játszani kell, ugye voltak azért erre példák a te idődben is, meg ma is aktuális, hogy előfordul az, hogy valaki lemondja a válogatottságot. Van olyan helyzet, amikor ez megérthető szerinted? Hát, igen. De én is voltam olyan helyzetben, amikor nem játszottam egy válogatott edzőmérkőzésen, ugye akkor családi problémám volt, tehát ezt el tudom fogadni, de nagyon, tehát amikor az egészségről van szó,
családban bármilyen tragédia történik, az mindenek előtt van. Én is mondtam, voltam ilyen helyzetben sajnos, de összességében egy megtiszteltetés mindig. Így van. Hát egy elég nagy ugrás következett a karrieredben, itt a válogatott beli sikereidnek köszönhetően. Ugye az MTK-ból a Premier League-be a Crystal Palace-hoz igazoltál. Ez tényleg egy nagyon nagy lépés. Utólag jól döntöttél szerinted? Nem hoztam rossz döntést soha. Természetesen, de hogyha újra csinálnád, akkor hoznál le még jobbat. Hát ugye előbb ugye elmondtam, hogy lépcsőzetesen kell felépíteni a dolgainkat. Én ott azzal a döntésemmel ellentmondtam saját magamnak, de hozzá ide nekem egy játékost, aki az NB1-ben játszik, vagy a környező bajnokságokba itt Közép-Európába, és azt mondja neki egy ügynök, vagy egy bármelyik Premier Ligás csapatnak a tulajdonosa, vagy a sportigazgatója, hogy hé, az a játékos nekem kell. És azt mondja, én fokozatosan szeretném felépíteni magam. Én most elmegyek először ide, utána oda, és majd 3 év múlva találkozunk. Ilyen szerintem nem lesz. Ilyen szerintem nincs. Premier League a top bajnokságok között ott van, hanem a legerősebb bajnokság. Egyértelmű. Plusz hozzáteszem, azért MTK-ba kerestem X egységet, ott kerestem szor 10, vagy 20, mit tudom én éppen hogy jöttünk ki abba a hónapba. Miért mondtam volna azt, hogy nem? Tehát nincs az Isten, amikor hogy arra azt mondom, hogy nem. Nincs. Tehát most is azt mondom, hogy az egy, a fokozatosság elvét követem, akkor nem az a következő döntésem, de soha nem fogom megtudni, mi lett volna akkor, hogyha elmegyek afelé, hogy először elmegyek, mint Ausztria, vagy Hollandia, Svájc, és akkor onnan megyek tovább Németország és úgy a Anglia. Nem biztos, hogy el tudtam volna jutni Angliába. Lehet, hogy igen, de amikor ott van a lehetőség, hogy te tudod azt, hogy a következő hétvégén az Arsenal, Manchester United, Chelsea, ezek ellen fogsz játszani. A játékosokat nem is sorolom, mert végtelen. Azok ellen tudsz játszani, akkor hajrá, gyerünk, csináljuk. Szerintem most is ugyanúgy tenne 10-ből 10 játékos. Természetesen óriási dolog a Premier League-ben játszani, és kevés magyar ember mondhatja el magáról, hogy az angol élvonalban játszott. Miért nem nyúlt hosszabbra neked az ottani karriered? Te miben látod ennek az okát? Hát igazából az, amivel előbb mondtam, hogy a fokozatosság. Tehát mi nem voltam arra kész, hogy a Premier League-be tudjak játszani. Tehát amivel én itthon kitűntem, az agresszivitással, kellemetlen, a testtel való, a testemet hogy használom a párharcokba, abba én itthon kitűntem, na már most ott nem sikerült annyira. Lehet, hogy egy kicsikét türelmesebb vagyok, és azt mondom, hogy rászánok még egy évet, és meg akarom ott mutatni magam, hogy oké, de én meg tudom ezt a lépcsőfokot lépni, nem olyan gyorsan, mint mondjuk más játékosok, kicsikét hosszabb idő alatt, akkor lehet, hogy hosszú távon jobb lett volna, de ugye ott egy kiesés történt ugye a Premier League-ből a Crystal Palace-szal, ott ugye a tulajdonos sok játékost le akart cserélni, ugye, és nekem megjött egy olyan lehetőség Görögországban, amire ismételten azt kell, hogy mondjam, hogy bajnokok ligájába tudok játszani. Ott van a lehetőség, akkor miért ne? Tehát oké, Premier League-ben játszottam, akkor egy olyan csapat hívva, akivel tudok játszani a bajnokok ligájába, akkor miért nem mennék? Egy Görögországban egyik legnagyobb csapathoz. Ha bent maradtatok volna, és a tulajdonos és az egész klub is meg akart volna tartani, akkor adtál volna magadnak még egy évet? Hát akkor tehát én magamtól nem jöttem volna el. De én úgy voltam vele, nem csak ott, hanem bármelyik csapatnál, hogy ahol nem szívesen látnak, meg hogy nem akarják, hogy ott legyek, akkor onnan eljövök. Tehát én nem fogok senki vele ott harcolgatni, mert tudom nagyon jól, hogy a ilyen típusú játék, vagy ilyen típusú helyzetbe kerül egy játékos, 10-ből 9-szer a játékos húzza a rövidebbet, nekem ez nem volt kedvem. Úgyhogy, hogyha volt következő lépés, akkor azt
elfogadtam, aztán mentem tovább. Nem akarok én foglalkozni azzal, hogy mi volt előttünk, megyünk tovább, jó, köszönjük, kezet fogunk, ott az nem jött össze, nem jött meg a kémia, nem jött össze semmi, kapcsolatok nem úgy alakultak, kész. Most itt rossz játékos vagyok, ott meg jó játékos lettem. Tehát nem. Ott valamiért nem úgy jött ki a dolog. Nem találtam meg a játékosokkal a közös nevezőt, edzővel, bármivel. Szurkolók megtaláltak, sajtó megtalált. Tehát tök sok összetevője van az, hogy egy játékos hogy tud jól teljesíteni, vagy nem. Mivel találtak meg a szurkolók, hogy Torgára nem ruggolt, minek van itt? Kb. Igen. Kb. Sajtó is ezzel talált meg, játszott a nevemmel, ugye, hogy torlózgelle, hogy ugye nincsen gól. Hát nem volt gól, nem játszottam. Nehéz gólt rúgni. Hogy érezted magad Görögországban? Hát, az elején nagyon jó volt. Ugye Bajnokok Ligájában játszottunk, jó idő volt, jó ételek, abszolút pozitív volt minden. Addig a pillanatig, amíg ismételten nem csináltam valami kis butaságot. Ugye játszottunk most tudom már ki ellen. Ja, Barcelona ellen. Nem jutott hirtelen eszembe, ki ellen játszottunk. Barcelona ellen játszottunk, és lecserélt a 60. percben az edző, de ennek volt egy előzménye, az előző Bajnokok Ligája mérkőzés a Verdenen, ott is a 60. percben lecserélt, úgy, hogy a mezőny legjobbjának választottak, következő ugye Barcelona, ismét a 60. percben is, és így kérdőre vontam az edzőt, most mi van már, megint, miért én? Amikor utáltam, hogy amikor lecseréltek, mondjuk melyik játékos szereti, de ugye rá volt írva az arcomra, hogy ez... De akkor úgy érezted, hogy jól is ment a játék? Hát jól ment a játék, igen, meg mondom előtte is, és hát azt a cselekedetemet nem kellett volna megtennem, amit akkor megcsináltam. Ugye a sajtótájékoztatón ugye megkérdezték az edzőtől, hogy Melezáni egy olasz eléggé karakán edző volt, hogy na, akkor mi volt a pozitív, meg mi volt a negatív a mai napon. Hát a pozitív egyértelmű, 0-0-at játszottunk hazai pályán a Barcelonával, sorolta a Barcelonával lévő sztároknak a nevét. És a mi oldalunk, hát Torgele Sándornak a megnyilvánulása a lecseréléskor. Na, onnantól kezdve nekem annyi volt. Tehát nem úgy vette azt, hogy pozitívan, hogy ő akar játszani, mert ő ott akar lenni a pályán, hanem negatívként inkább félretett egy picikét, és onnantól kezdve már nem is tudtam magamat megmutatni, mert tényleg nem kaptam lehetőséget. Ez hogy esett neked ez a nyilatkozata, hogy ezt nyilatkozza, amire egy egész világ figyel? Gondolj bele. Tehát akkor van pozitív, negatív, és akkor téged kiemelnek negatívnak, az nem annyira jó. És azért tudom nagyon jól, mert ugye öltözőben voltam elég sok éven keresztül, azért tudom azt, hogy ha egy edző egy ilyet mond, annak lesz következménye. Hát sajnos lett is. Magadban kerested a hibát, vagy azért úgy gondoltad, hogy... Hát csak én. Hát egyértelmű. Egyértelmű, hogy én voltam a hibás. Tehát utána, amikor voltam 23 éves, 24, még azért nem voltam olyan idős játékos. Hát mondjuk ez 34 évesen nem így csináltam. Jó, csere? Jó. Magamban elmondok egy-két dolgot, az kész, lemegyek a pályáról. És pont, senki nem látja, hogy mi történt. De 24 évesen, amikor teli vagyok energiával, még akarok Barcelona ellen, nehogy már engem cserélsz le, hát miért én? És hát akkor tudtam nagyon jó, hogy butaságot csináltam. De hát ez van. De hogy idősödsz, akkor ezek szerint tanulsz belőle. Hát igen. Okos a máskárán, a hülye a sajátján, én szerintem egyik se vagyok, úgyhogy úgy értem, hogy egyik kalapos se vagyok benne, hanem inkább saját magam bőrén megtapasztalt negatív dolgokból tanultam, aztán még egyszer ilyet nem követtem el. Maradtál Görögországban, a PAOK-hoz igazoltál. Erre az időszakra hogy tekintesz vissza? Már jobb időszak volt, ugye sokat játszottam, igaz nem a posztomon, mert ugye támadó voltam, de kiszorultam a szélére, ott azért nem voltam annyira, nem éreztem magam annyira komfortos, de hála Istennek ott voltam a pályán elég sokszor, tehát nem
nem reklamáltam, hogy nekem nem az a pozícióm, nem ott szeretek játszani, hanem máshol, de örültem, hogy ott tudok lenni a kezdőcsapatban, elég sokszor is játszottam, de a csapat környéken nagyon sok volt a probléma. Nem volt tulajdonosunk, anyagi problémák voltak, senki nem kapott fizetést, tehát csak negatív. A szurkolók megtaláltak minket, a szurkolók, a tulajdonost, ami nem volt, csak akik ott dolgoztak a csapat környékén. Tehát rengeteg probléma volt. Tehát volt olyan mérkőzés, kikaptunk hazai pályán, utána a rendőrökkel kellett feloszlatni a szurkolókat, mert ott meg akartak minket várni és felkérdezni egy-két dologba. Tehát azért voltak kellemetlen időszakok ott, de azért azt el tudom mondani, hogy a PAOK-ba azért nagyon jó játszani. Tehát amikor te nyersz, akkor a vállukon visznek a szurkolók, és az a fanatizmusság, ami bennük megvan, az tényleg nagyon-nagyon komoly élményt adott akkor, mikor játékos volt. Nem csak játékosként, amikor láttam őket a videóton ellen, ott is nagyon komolyan nyomták. Tehát ami bennük van tűz, az tényleg egy tényleg jó átélni. Majd most is szerintem a Fradi is majd át fogja élni azt a dolgot, amit én ott átéltem. Játékosként is, meg szurkolóként is. Ott volt a legjobb az atmoszféra a klubcsapait között? Ugye az a Tumba, ugye az a stadionnak a neve, annak a légköre az olyan, úgy van megcsinálva az a stadion, most már másképpen van, mert új dolgokat, új szektorokat építettek hozzá, meg máshogy van, mint akkor volt, de az tényleg olyan kis családias volt 20-25 ezer ember, és az olyan hangulatot csináltak, ami pont elég volt arra, hogy amikor kimész a pályára, akkor megjöttünk. Ezért érdemes volt edzeni, meg ezért dolgozni, hogy itt tudjál lenni. Viszont ha nem jöttek a sikerek, akkor pokolivá változott. Az a más kérdés. Az a más. Ezután Németországba igazoltál, és korábban első osztályú csapatokban játszottál, de itt a másodosztályból jutott ki neked bőven. Miért hoztad meg azt a döntést, hogy visszalép, de nem biztos, hogy visszalépésnek tekinthető? Hát, hogyha a Bundesliga 2-t visszalépésnek tekinthetjük, akkor igen, de viszont ugye, amit előbb is mondtam, hogy egyet visszalépünk, onnantól kezdve megyünk 2-t előre. Na már most ez tényleg megtörtént. Mert ugye elmentem Bundesliga 2-be, ott meg tudtam magam mutatni, visszakerültem a válogatottba, innentől kezdve akkor jó döntést hoztam. Meg azért halkan megjegyzem, hogy a Bundesliga 2 azért top bajnokságokat után ott van, már rögtön. Tehát ha kivesszük én szerintem még minőségben elég sok első osztályú bajnoksággal felveszi. Nem az, hogy felveszi, hanem jobb, mint azok a kisebb első osztályú bajnokságok. Ezeket az átigazolási döntéseket mindig te magad egyedül hoztad meg, vagy volt ebben menedzseri segítség? Hogy történt ez? A döntést ezt mindig én hoztam meg. Természetesen egy ügynök az tud véleményt formálni, információkat adni, tanácsokat adni, de a döntést azt én hoztam meg. És mindenki befolyásoló tényező, egy ügynök, a párod, a családod, a gyerek, vagy bárkit, hogyha ide vesszük, de a döntést ezt mindig te hozod meg. Tehát én nem mutogathatok másról, hogy te azt mondtad, és azért igazoltam oda. Hát, érted? Te hoztad meg a döntést. Tehát én. Tehát ezt abszolút határozottan kimondom, hogy hogyha voltak kérdések, és el kellett dönteni, akkor én. Én mondtam azt, hogy igen, ide megyek, ide nem megyek, és de mai napig is így van. Tehát én nem fogok senkire sem mutogatni, hogy de hogy te ezt mondtad, és akkor azért csináltad, de én csináltam meg. Hát akkor miért te vagy a hibás? Azért, mert utána te jól csináltad a dolgokat, és rám nyomtad az akaratodat, akkor is én csináltam meg. Úgyhogy ez ilyen. És Németország valóban jó döntésnek bizonyult utólag, mint kiderült, rengeteg gólt rúgtál a Bundesliga 2-ben. Talán karriered egyik legjobb időszaka ez, hogyha azt nézzük. De mi volt az, amikor Görögországban voltál, miért döntöttél úgy, hogy legyen a Bundesliga 2? Ez volt a legjobb ajánlat?
Nem, tehát nem. Anyagilag biztos, hogy nem ez volt a legjobb ajánlat, hanem itt azért sokkal jobban meg tudod magad mutatni meg. Utólag ki is derült, hogy hozzám ez a típusú labdarúgás közel áll. Ugye a német másodosztály azért eléggé agresszív, kemény, dinamikus, sok párharcból jön össze egy mérkőzés. Ugye ebben nekem jó. Ugye a Premier League is valamilyen szinten ez volt, akkor most már azért teljesen más, de ott azért sokkal erősebbek voltak a játékosok, magasabbak, izmosabbak, mint én, de a Bundesliga 2-ben ott azért már kiegyensúlyozottabb volt a mezőny, a játékosokkal sokkal könnyebben fel tudtam venni a versenyt, így az a bajnokság közel állt hozzám, és azt lehet mondani, hogy amíg ott voltam 4 évet, azért az eredményes is tudott lenni. Ezt tekintette is talán a legjobb időszakodnak? Itt voltál a legkomplexebb, legérettebb? Hát ott is voltak negatív dolgok, de ott jutottam el a csúcsára a karrieremnek, igen. Tehát amennyi mérkőzést játszottam, amilyen tapasztalatokat szereztem, amennyire meghatározó játékos lehettem a csapataimba, úgyhogy igen, ezt mondanám. De természetesen utána, amikor hazajöttem Magyarországra, ott is azért még tudtam ezt tovább vinni, csak ugye nem azon a szinten, mert azért a NB1 azért még most, ha nem is, de azt lehet mondani, hogy azért lejjebb van, mint a Bundesliga 2. Te ezt egy ilyen levezetésnek tekintetted már? Dehogy is. Hát aki így gondolkozik, az vesztett. Mármint a hazaigazolás, mondom. Persze, én is arra válaszoltam. Nem. Egyáltalán nem. Mert mondom, aki arra gondol, hogy Magyarországra hazajön, majd itt levezetek, az veszít. Mert annál sokkal, de sokkal jobb az NB1. Hogy te csak hogy külföldről hazajössz, és akkor csak felviszed a szerelést, és akkor levezetsz. Dehogy is. Nem. Én itt is meg akartam saját magamat mutatni, hogy igenis én Torgel Sándor vagyok, gyerünk előrefele, eredményes akarok lenni, gólokat akarok rugni, és ugye 38 évesen hagytam abba, tehát a hazajövetelem és a karrierem között volt 10 év. Tehát ha levezetés, te 10 évig nem vezetsz le. Tehát ott akartam ugyanúgy tovább csinálni a dolgaimat. A karriered végén nem gondolkoztál azon, hogy esetleg nagy pénzért keletre, vagy... Volt lehetőségem erre, hogy elmenjek. Valamiért én úgy döntöttem, hogy nekem nem az én utam. Nem olyannak tűnsz. Hát nem ezt éreztem, hogy nekem az kell, hogy én oda elmenjek, pénzt keressek. Hála jó Istennek kerestem azért azokba a klubokba is pénzt, ahol voltam. Nem mondom azt, hogy most ide szórnák elém azt a lóvét, amit ott hagytam, annak nem örülnék. Természetesen örülnék neki, de nincsen hiányérzetem. Azért, mert ott azt nem vállaltam el azt a kalandot, vagy azt a kiruccanásot, pénzt kerestem volna. Nem érzem azt, hogy ez nekem most egy hiány. El lehet mondani összességében, hogy te mindig a nehezebb utat választod az életben? Nem minden esetben választom a nehezebb utat. Így ahogy a karrierem vége felé, mert inkább így átgondoltabban hoztam meg a döntéseket. Ugyanúgy a karrierem elején is inkább reálisabban látom magamat, hogy azt nem kell megcsinálni, az nem, abban van nagyobb kockázat van abban. Tehát én nagyon nem kockáztattam összességében a karrierem során. Nem akartam én óriási nagy dolgot. Egyedül ezt lehet mondani, ez az angol, hogy kimentem oda, de mondom még egyszer, amikor itt van egy lehetőség, egy ilyen, hogy menni Angliába és Premier League-be tudsz játszani, akkor nem gondolkozol nagyon. De összességében, hogy megnézem ezt a 20 évemet, így én nem úgy hoztam meg a döntést, hogy minél nehezebb feladat elé akarom magam tenni, de természetesen nem az volt, hogy a könnyebb utat választottam. Mit csinál Torgelle Sándor manapság? Hogy néznek ki a mindennapjaid?
Hát elég fárasztó jelen pillanatban. Ugye itt a labdarúgásról beszéltünk, de most azért aktívan más sportág felé is kacsingatok, ugye akár csak a boxról beszélgethetünk, padel, padball, lábtenisz, hát lábtenisztől te már csak tudod, és ezzel töltöm a napjaimat, hogyha a sportról beszélhetünk. Ugye a box elég sok mindent, sok időt vesz igénybe. A mellette viszont a labdarúgásban benne vagyok, és játékos ügynökként próbálom a fiatal játékosok karrierjét egyengetni. Vannak utánpótlás válogatott játékosok egészen az alválogatottig, ugye Kata Mihály személyébe, ugye aki az MTK csapatkapitánya, ő neki a karrierjét próbáljuk egyengetni, ő nálunk van, ő a kirakat játékosunk, ugye elég sok lehetőség volt neki, és bízom benne, hogy lesz is a közeljövőben, hogy külföldre tudjon eligazolni, és mellette fiatal játékosokkal foglalkozunk. Hát ezek azért kiteszik a napjaimat. Box, játékosok, család, úgyhogy így ez a 3 dolog azért a 24 óra az ki van töltve. Ez a játékos ügynöki feladat, ez testhez állóbb szerinted számodra, mint az edzősködés, amiről beszéltünk korábban? Most jól érzem magam ebbe, és nem is gondolkozok, hogy más irány felé menjek. Most így, amiben vagyok, az hogy most jó. A boxról csak érintőlegesen beszéltünk, és nem is fogunk erről bővebben, de annyit elárulhatsz talán, hogy a családod hogy viseli azt, hogy a ringben kell látnia téged, még itt is izgulni kell a foci pályafutás után? Hát ezt nem tőlem kell megkérdezni, ezt ők tudják. Amikor volt a felkérés, akkor a kislányom az mondta, azonnal gyerünk, menjünk és csináljuk. A párom egy kicsikét úgy húzott vissza, de utána, amikor már ott voltam, hogy akkor el kell dönteni, igen, nem, akkor ő is határozottan az igen mellé tette le a voksát. A kislányomat meg, mondtam az előbb, egy fél másodpercig se gondolkozott. Természetesen, amikor ott vagyok fent, és látják, hogy kapok egy-két pofont, az nem esik jól nekik, de tudják nagyon jól, hogy ez ilyen. Mert ilyen a box, ugye, adok, kapok, én is kapok, elég sokat, monoklival megyek haza, de ugye ez hozzászokott már, hogy az edzésen, amikor labdarúgóként mentem haza ilyen-olyan sérüléssel, ott is az előfordult ilyen, tehát olyan nagy újdonság ebben nincsen számára. Természetesen, amikor mondom, amikor látja, akkor azért az nem egy jó érzés számára. És számodra? Te bírod a pofonokat? Hát én az életemben megtanultam, és nagyon sok pofonból megtanultam azt, hogy kell abból kijönni. Hát itt azért másmilyen a pofon, de valamilyen szinten azért hasonló, mert kapsz azért, abból azért ki kell jönni. Hát én azt gondolom, hogy igen, tehát jól bírom. Természetesen be lehet úgy találni, hogy kellemetlen helyzetbe keveredsz, de hála jó Istennek ezeket megpróbálom elkerülni, az edzők felkészülnek rá, hogy ne legyen ilyen. Úgyhogy nem egy egyszerű sportág, melyik sportág egyszerű, egyik sem, de ez egy más típusú edzést igényel, tök új információkat kaptam az edzőktől, tehát nehéz, tényleg. Tehát amikor megütnek, oké, még megint mész tovább, nem egyszerű sport, de megvan a maga szépsége. Magas akkor a fájdalom küszöböd? Nem voltam soha se az, aki kicsikét fáj, akkor kihúzom magam, és akkor elmegyek rehabilitációra 3 hétre, mert fáj a kislábujjam. Nem ez vagyok, elég jól bírom a fájdalmat, de hát nem eszetlenül természetesen, de a karrierem végén volt egy csípő sérülésem, hanem az mai napig megvan.
és ott hosszú hónapokat fájdalommal játszottam, tehát azt azért kibírtam, akkor most az, hogy kapok most egy-két pofont, az kicsi ahhoz a fájdalomhoz képest. Vannak-e hosszú távú céljaid, vagy mindig csak mész a következő cél után? Ugye labdarúgásban volt az 2 álom, Honvéd, válogatott, ugye erről beszéltünk. Most jelen pillanatban nincsen olyan, hogy egy hosszú távú cél lenne a szemem előtt. Így most így megyek lépésről lépésre előrefele, és meglátjuk, hogy mi jön ki belőle. Hát akkor sok sikert kívánunk, és bízunk benne, hogy több pofont fogsz adni, mint kapni. Így van, Köszönjük szépen. Köszönöm.